Én gyerekkorom óta autómániás vagyok, és gondolkoztam már korábban is autós tartalmak gyártásában, és most jött el a pillanat. A Tesla 2 hétre odaadta ezt a Model Y-t, azt mondták, hogy mondjam el róla a gondolataimat. Ezelőtt én soha életemben nem próbáltam elektromos autót, így viszont pont a legnépszerűbb e-autóval próbálhattam ki, hogy milyen is az e-autózás. Én Renától vagyok, és ebben a videóban el is mondom nektek, hogy mit tapasztaltam a kb. 2 hét és 2000 km használat után a legújabb 2024-es Tesla Model Y Long Range hátsó kerekes variánsával, hogy néz ki, mennyire kényelmes és mennyire praktikus, milyen gyors, milyen vezetni, mekkora a hatótávja, és hogy működik a töltés, valamint, hogy milyen benne a technológia. Mindezt egy igazi benzingőzmániás szemszögéből. Ja, és azt mindenképpen hozzátenném, hogy a Tesla az nem szólt bele, semmit sem kért a videóval kapcsolatban, csak az én véleményemre voltak kíváncsiak, szóval ez nem egy hirdetés. Na, kezdjünk is! A tech videókat unboxinggal szoktam kezdeni, és bár az autót 0 kilométeresen kaptam, de a Teslánál már a külső csomagolásokat eltávolították róla, amikor átvettem, így nekem már csak a kijelzővédő fólia letépése jutott. Úgyhogy nézzük is inkább meg, hogy milyen kiegészítők jöttek a kocsival. A kesztyűtartóban van egy mikroszálas Teslás kendő a kijelző tisztításához. A kocsi csomagtartójában ezt a 4 csomagot találtam, ezek közül 3 dolog az összes autó mellé jár, az egyik pedig egy extra. Ebben a piros csomagban a kötelező felszereléseket találjuk, mint például az elakadásjelző háromszög, vagy az egészségügyi csomag. Ez a kék töltőkábel, ez akkor kell, hogyha a külső töltőhálózatban töltenéd az autódat, ebben pedig az otthoni sima 220 voltos konnektoros töltőadapter van. Ez a legalapabb módszer, ezzel tudod otthon tölteni az autódat, ez az autó mellé jár. Ebben a másik csomagban viszont egy félmillió forintos extra felszerelés van, amit ha megrendelsz, így kapod meg. Ez pedig nem más, mint a gyári vonóhorog, ezt neked kell felszerelned az autóra, de hogyha ezt megvásárolod, akkor tartalmazza a szoftveres csomagot is, azaz a vontatmány asszisztenst. Nézzük is meg a külsőt. Nos, itt erről azért nem sok mindent lehet elmondani. 5 éve mutatták be az Y-t, szerintem mindenki látott már ilyent. A fotók alapján nekem sohasem tetszett, de így élőben egyébként kiadja. Egy felfújt Model 3, jóval magasabb annál, igazi crossover forma, relatíve nagy hasmagassággal és lecsapott kupészerű tetővonallal. Nincs egyszerű dolgom ezt bemutatni, mert igazából ilyen végtelenségig letisztult az egész, mindent a funkciónak és a légellenállásnak rendeltek alá, de hogyha megnézzük közelebbről a részleteket, akkor nagyon kiadja. Ezek az élek, ezek szerintem nagyon jól meg vannak csinálva, itt végigfutnak az autó oldalán, meg itt hátul egy ilyen jó kis válla van. Kifejezetten nagyon tetszik itt ez a spoiler-szerű kialakítás hátul, a fekete díszlécek, a sötétített ablakok, a fekete rejtett kilincsek, illetve a fekete felnék, ezek szerintem így összességében nagyon kiadják. Ja, és igazán menő a sötétített üvegtető is. Külön menő, hogy az ajtók azok keret nélküliek. Nézzük is meg a kocsi elejét. Igazi, tipikus Tesla forma, nincsen vele bajom, de eléggé átlagos és egy kicsit bamba szerintem. De azért itt is a részletekben rejlik a történet. Egyébként szerintem a lámpák nagyon szépek, és itt nem kamurácsok vannak, hanem például ez is itt egy igazi szellőzőrács. Mondjuk ez egy kamu ködlámpa, ennél a verziónál már kispórolták a ködlámpát az autóból, de az összhatás szerintem nagyon király. Azt kell tudni a Tesláról, hogy nincsenek külső opciók, mindegyik autó pontosan ugyanígy néz ki, egyedül a színek, valamint a felni, amit variálni tudsz. 5 szín közül választhatsz, felniből pedig 2 opció van. A fekete 19 szoros egyébként elég jól néz ki, ahogy az alap fehér szín is. Ez nem sima fehér, hanem ilyen gyöngyház effektes, szóval csillogó szemcsék vannak benne. Ezzel a fekete felnivel, fekete tetővel, fekete ablakokkal elég király szerintem. Hogyha a másik 4 szín közül választanál, akkor elég jól a zsebedbe is kell nyúlni, körülbelül fél és 1 millió forint közötti összegbe fog fájni.
hogyha nem ezt a fehéret választod. A belső térnél a feketén kívül pedig van egy fehér opció még, és kifújt. Az autó az összes kínált extrát tartalmazza gyárilag, minden hardware benne van az összesben. Annyi, hogy van pár opció, amit később vehetsz meg hozzá, ilyenkor szoftver frissítéssel aktiválódik, ilyen például a teljes önvezetés, vagy a garázskapu nyitó, vagy a prémium kapcsolatcsomag. De vannak olyan extrák is alapból, amik máshol pedig akár súlyos pénzekbe kerülnek az extra listáról. Itt mindent beleépítenek az autóban. A gyárban csak ki kell perkálnod, hogyha szeretnéd például a teljes önvezetést aktiválni, akkor szoftveresen érkezik rá egy frissítőcsomag. A Tesla egyébként folyamatosan változtatja az autóit, próbálja tökéletesíteni, illetve a gyártási költségeket is csökkenteni. A megjelenés óta külső terén is volt 2 egész jól észrevehető változás. Az egyik a fényszórók, amik időközben LED Matrix funkciót kaptak. Éjszaka a távolsági fényszóró az folyamatosan aktív és kitakarja a szemből érkezőket, illetve az előtted utazókat. Ez jól működik, illetve időközben például eltűntek a parkolást segítő szenzorok, ezek szerepét a kamerák vették át. De vannak belül is változások, ezeket is mutatom majd mindjárt, de először térjünk át a praktikusságra. Van elől egy 117 literes kisebb csomagtartó, ami a napi bevásárláshoz, vagy az edzés cucchoz bőven elegendő, de a kinyitása, illetve a lecsukása nem a legjobb megoldás. Vagy a központi kijelzőn, vagy az appon keresztül lehet nyitni, és ez egy annyira könnyű és rugalmas lemez, hogy lecsapni nem igazán hatásos, lezárni úgy tudod, hogyha rátehénkedsz mind a két kezeddel. Mutatom, hogy mi van hátul. Egy hatalmas 845 literes csomagtartó, ami motorosan nyíló ajtóval működik, ami elég magasra nyílik. Egyébként ez néhány garázsban problémát jelenthet, de ez változtatható, mondjuk kézzel lehúzod eddig, 3 másodpercig megnyomod a gombot, és akkor ezt az állást elmenti, utána mindig így fog nyílni. Egy hatalmas 845 literes csomagterünk, ami ugye tovább bővíthető egyrészt az ülések ledöntésével, amik motorosan működnek. Ezek után gyakorlatilag 2000 literes csomagtartót kapunk, illetve még a padló alatt is vannak külön rekeszek, illetve két oldalt is van 2 nagy mélyedés a cuccainknak. Az idők alatt itt is történtek változások. Az első Model Y-oknak itt műanyag csomagtérborítása volt, amit lecseréltek szövetre, ez nagyon jót tett a hangszigetelésnek, illetve korábban nem volt kalaptartó, most viszont már van egy ilyen 3 fokozatban ilyen harmonika-szerűen hajtogatható kalaptartó. Ez is növeli a zajkomfortot, illetve a biztonságot, mert így a csomagtartóba nem látnak be, és nem tudják, hogy mi van benne. A csomagtartó után nézzük is meg, hogy milyen a hátsó tér. Beszállni nagyon könnyű, és amint látható, ekkora lábtér van úgy, hogy én 193 cm magas vagyok, és a vezetőülést magamra állítottam be, szóval magam mögött még simán elférek, illetve a lábam az berakható az ülés alá. A padló az teljesen sík, tehát nincsen kardánalagút, így ezért középen ülve is abszolút kényelmesen el lehet férni. Van hátul 2 szellőzőrostély, 2 USB-C port, világítás, egyébként ezeken van ilyen kis akasztó is, a nagyon szép panorámatető, amiről azért azt kell mondani, hogy a fejtér is bőven elégséges, 1,93 vagyok, és még így is több centiméter van a fejem fölött. Praktikusság tekintetében és tárolóhelyek tekintetében az ajtókban vannak jó nagy zsebek, illetve az ülések háttámlájában is vannak tárolórekeszek, illetve középen a középső ülés ledönthető kartámasznak, amiben van 2 pohártartó. A hátsó ülések egyébként 2 fokozatban állíthatóak, kicsit hátra is dönthetők, így hosszabb utazásokhoz még inkább kényelmes itt hátul ülni. A 2 szélső ülés rendelkezik Isofix rögzítési ponttal, a gyerekülések berakása pofon egyszerű, és rengeteg a hely, így a legnagyobb gyerekülések is simán elférnek itt. Nézzük meg, milyen az első sor. Igazából nagyon magasan ülünk, igazi ilyen kis terepjárós feeling, és nagyon nagy üvegfelületek vannak körbe, így a kilátás az nagyon jó. Itt egy kivétel van, a hátsó ablak, ami gyakorlatilag egy lőrés, tehát igazából semmit nem látunk rajta.
maximum az, hogy jön-e mögöttünk valaki, de erre is van megoldás, mert a kamerák képét bármikor be lehet tenni erre a hatalmas központi kijelzőre. Gombok szinte nincsenek ebben az autóban, egyedül a kormányon találunk 2 gombot, illetve a kormány mögött 2 bajuszkapcsolót, minden más ezen a hatalmas központi kijelzőn vezérelhető. Van a központi kijelző alatt egy dupla indukciós mobiltelefontöltő, ami egyébként nagyon jó helyen is van, általában mindig árnyékban van, illetve ilyen alkantara szövettel van borítva, így a telefon nem kacsolódik. Van egy hatalmas, nagyon mély tárolórekesz középen, amiben egyébként van 2 darab USB-C port, egy dupla pohártartó, illetve egy kartámasz, ami szintén egy nagyon mély tárolót rejt. Az ajtókban pedig akkora méretű tároló van, hogy bőven belefér egy 1,5 literes ital is, illetve szövetborítást kapott, így nem zörögnek benne a dolgok. Az ajtó borítása nagyon kellemes, alapvetően az anyaghasználat nagyon szuper, nagyon kellemes ez az alkantara, minden más pedig szép műbőr, illetve nagyon puha műanyagokkal van borítva. Az egész beltér egy ilyen igazi minimalista, majdhogy nem azt mondanám, hogy ez ilyen skandináv design. Az általános minőségérzet jó, és egyébként nem recseg, nem ropog benne semmi, viszont 2 nagy negatívum van. Egyrészt a kormány, aminek bár a fogása, formája, mindene tök jó, viszont sajnos műbőr. Én tudom, hogy mostanában ez a divat, hogy ilyen vegán, meg minden, de nem. Tehát egy autó kormánya szerintem ne legyen műanyag, nagyon be is izzad az ember tenyere, illetve hát a tartósága sem a legjobb. A másik ilyen neuralgikus pont az az ülések. Egyrészt ezek is műbőrök, az így nyáron ebben a 35 fokban hát eléggé izzasztó tud lenni, és nincsen benne üléshűtés, de ami inkább engem még jobban zavar, az az ülés hossza, az ülőlap hossza. Ugye 1,93 vagyok, az ülések pedig nagyon rövidek, így gyakorlatilag így a semmiben lóg a lábam, ami azért egy 1,5 órás vezetés után is már érezhető. Erre nem lenne rossz, hogyha kitalálnának egy megoldást, mint mondjuk máshol, lenne egy kihúzható combtámasz, hogy egy kicsit megnövelhetnék az ülőlap hosszát. Az ülés egyébként alapvetően kényelmes, tehát én jól be tudtam állítani a háttámlát is, illetve van gerinctámasz is a vezető oldalon, ezzel tényleg nincs is semmi gond, egyedül az ülőlap hossza az, ami egy kicsit kényelmetlenséget tud okozni, hogyha ennyire magas vagy, mint én. Ezen a nagy központi kijelzőn lehet vezérelni mindent, ami azért megszokást igényel, viszont nagyon gyors, ez már az AMD Ryzen alapú rendszer. Responsív, gyors és stabil, az eddigi legjobb rendszer, amit valaha autóban láttam. Én amikor beültem az autóba, először beállítottam a tükröket, utána a klímán azt, hogy merre fújja a levegőt, és beállítottam automatára, illetve mindent elmentettem a profilomba, és onnantól kezdve ezekhez egyszer sem nyúltam, így szerintem nem zavaró, hogy mindent a menüből kell előtúrni. A profilt ráadásul felhőben tárolja, így hogyha átülsz egy másik Teslába és beállítod a profilod, elvileg a beállításaid ott is előhozhatók, de tudom, van olyan, aki állandóan például állítgatja a klímát, hát neki egy kicsit kellemetlenebb lesz így kijelzőn keresztül. A kocsi alapból rendelkezik modemmel, viszont alap adatkapcsolattal nem frissül sem a szoftver, sem a térkép, és nincsenek élő forgalomadatok, szatellit nézet sem, valamint nem használhatók az appok, mint például a Spotify, Netflix vagy a YouTube. Ilyenkor a telódról tudsz wifi-t adni a kocsinak, de akkor sem működik a teljes pak, ehhez a prémium kapcsolatra kell előfizetni, amit nekem pár nap után aktiváltak, előtte a telefonom netét osztottam meg, amivel 4 nap alatt 30 giga adatforgalmat csinált, de eleve macerás volt csomószor manuálisan csatlakoztatni, úgyhogy szerintem jobb, hogyha inkább előfizetsz, és akkor nincsen kérdés. Ez a kocsi vásárlásához képest amúgy is apró pénz. Ha előfizettél a prémiumra, az autóban levő LTE modem intéz minden adatkapcsolatot, ami kell az összes szolgáltatáshoz. Álló helyzetben az autó grafikáját látjuk, ami real-time, hogyha ablakot lehúzol, ajtót nyitsz, minden látszik rajta, és innen tudod nyitni például a csomagtartókat, vagy a töltőnyílást. A vezetés közben a bal oldalon mindig a vezetéssel kapcsolatos információk és az Autopilot által érzékelt külvilág rajzát láthatjuk, a jobb oldalon pedig alapesetben a térképet, vagy amit megnyitsz. Az autó kezelése tökre egyértelmű, az autó ikonra nyomva a menükbe rendezve láthatók a funkciók, de igazából ez egy külön videót is megérne, láthatjátok, értelemszerűen el vannak rendezve, és mindegyikben jó sok a funkció. Van pár dolog, amit azért külön kiemelnék, ilyen tipikus Teslás hülyeségek.
A kocsi külső hangszóróira ki lehet tenni a médiát, amivel szórakoztatni lehet a népet, vagy a kocsizárás hangnak akár USB-ről be lehet tenni valami hangeffektet, amit egyébként Duda hang után is be lehetne rakni, de nálunk a külső USB-s megoldás érthető okokból le van tiltva, így például nem tudtam a Mucsi Zoltán klasszikus tenni a Duda hang után. De van egyébként fényjáték vagy random think hang az utasok alá, illetve rengeteg szórakoztató funkció, például YouTube, Twitch vagy Netflix, hogy ne unatkozz, hogyha a kocsiban várakozol, amíg töltöd, töltéskor ezek használatát egyébként aktívan javasolja is a kocsi. Az autó a kameraképét fedélzeti kamerának is használja, amit a kesztyűtartóban elhelyezett Teslás 128 GB-s pendrive-ra rögzíti, a felvételek ide elmenthetők, és akár számítógépről megnyithatók. Van egy őrszemmód is, amikor a kocsi kamerái figyelik a külvilágot, és gyanús esetben például, hogyha valaki megrongálná az autót, jelez appon, illetve videófelvételt készít, amit el is ment. Ha van prémium adatkapcsolatod, akkor a mobilappból is nézhető a kocsid összes kameraképe. Egyébként a kocsi minden porcikája online, meg ugye a kameraképét is rögzíti, szóval elég hülye az, aki éppen egy Teslát próbálna ellopni, egyébként nem is nagyon jellemző. És egyébként az app is zseniális, az autónak rengeteg funkciója kezelhető innen, a töltés is figyelhető távolról, a kocsi kameraképe is nézhetők akár otthonról, de akár a hőmérséklet, a klíma is beállítható előre, és még az ülésfűtés, vagy a kormányfűtés is bekapcsolható. Ezek nyáron és télen igencsak jól tudnak jönni. A navigáció Google alapú és nagyon gyors, de sajnos nem tökéletes egyrészt. Nincs magyar nyelv támogatás, ami elég idegesítő, mert angolul eléggé viccesen mondja ki a magyar utcaneveket, másrészt, ami miatt még inkább idegesítő, hogy nem ért magyarul hangvezérlés alapján, így minden úti célt be kell pötyögni. A tervezéskor viszont figyelembe veszi a töltőket és a várható fogyasztást, így hosszabb utak esetén betervezi a szükséges megállókat is a töltések miatt, figyelembe véve a töltők kihasználtságát is, például, hogyha most elindulnék Barcelonába, megtervezi töltésekkel együtt. Az egész infotainment rendszer zseniálisan jó és könnyű használni, bár vezetés közben idegesítő tud lenni, hogy tényleg mindent menüből kell előhozni, akár az ablaktörlés vagy a klímát, de aki tud angolul, hangvezérléssel is irányíthatja ezeket a funkciókat, ami viszont már tökéletesen és azonnal működik, lehet így hőmérsékletet csökkenteni, de akár az ablaktörlő fokozatot is választani, vagy kinyitni a kesztyűtartót, bármit képes így megoldani, és igazából akkor már ez nem is akkora nagy probléma. Az autóban egyébként alapáron benne van a prémium hangrendszer, ami 13 hangszórót jelent, és van erősítő, illetve mélynyomó is. Egyébként a hangzás az nagyon jó. Egyedül annyi bajom van vele a konkurensekhez képest. A konkurensek alatt az ilyen extrábbakat értem, mint Harman Kardon vagy Burmeister, hogy a térhatás az kevésbé van jelen, és inkább azt érzem, hogy a hang az szemből jön. Egyébként ezen is lehet egy picit módosítani, ugye vannak audiobeállítások, egyensúly is állítható, hogy nagyjából hol legyen a középpont, illetve ennyi. Na nézzük, milyen ezt az autót vezetni. 2 szó jut eszembe róla, az egyszerűség és a csend. Az egyszerűség azért, mert ezt az autót gyakorlatilag egy pedállal lehet vezetni. Amikor a Teslánál elindultam bele a hátsó udvarban, felemeltem a gázpedálról a lábam, az autó egyből megállt. Ez egy kicsit ugye fura volt, mert még nem vezettem elektromos autót, utána viszont kigurultam a Váci útra, egy kicsit próbálgattam, hogy ez pontosan hogy is néz ki és mennyire fékez az autó. Körülbelül 200 méter után már úgy éreztem, mintha mindig is ezt csináltam volna, és szerintem is sokkal egyszerűbb vezetni, mint 2 pedállal. Hogyha egyébként úgy vezetsz, hogy nagyjából előre gondolkozol, akkor 100 km-enként szerintem jó, ha 2-3-szor kell a fékpedált nyomnod, minden másra elég úgymond a motorfék, a regenerálás. A csend az pedig azért jut eszembe erről az autóról, mert egyrészt nincsen benne robbanó motor, tehát az autónak nincsen hangja, másrészt a hangszigetelés az elég jól sikerült, igazából az utasok teljesen el vannak szeparálva a külvilágtól, úgyhogy az autó így úgymond csendben suhan, és ez igencsak nyugalmat áraszt, ami nekem nagyon tetszik. Ami a nyugalmat viszont árnyalja, az a futómű, illetve a kormányzás, mégpedig azért, mert rendkívül feszes futómű került az autó alá, a kormányzás az pedig nagyon direkt. Igazából, ha pár millimétert mozgatunk a kormányon, az autó már azonnal elindul valamilyen irányba, ami nekem annyira nem szokatlan, mert mondjuk az M4-esnél is ezt szoktam meg, csak az egy sportolásra kihegyezett célszerszám, ez viszont egy családi crossover, és itt
főleg utazások során azért nagyon oda kell figyelni, mert hogyha egy picit elbambul az ember, egy kicsit mozgat a kormányon, akkor az autó az simán elindul valamerre, emiatt egy kicsit a nyugalmat ez a kép árnyalja, a másik pedig a futómű keménysége, mert az biztos, hogy minden úthiba, keresztborda, minden vibráció az bejut az utastérbe. De nyilván ez az autó 2 tonna, tehát az se lehet, hogy billegjen, de szerintem egy kicsit átestek a ló túloldalára. A másik meg az, hogy tényleg síri csend van az autóban, ami ugye, mint mondtam, nyugalmat áraszt, viszont ebből előjöhetnek érdekes szituációk is, mert a sebességérzet eléggé csalóka. Mivel teljes csend van, és az autó nagyon erős, gyakorlatilag nem érzed, hogy mennyivel mész, és hogyha mondjuk túl nagy tempóval mész be egy éles kanyarba, a kocsi nagyjából azért megoldja, mert széles gumik vannak rajta, viszont ezek LV gumik, tehát nem sportautó a tapadás, 2 tonna van, és ilyenkor azért eléggé elkezdi kifelé tolni az orrát az autó, ami esetleg meglepheti a vezetőjét. Emiatt folyamatosan oda kell figyelni arra, hogy mennyivel mész, jól fogd a kormányt, ne indulj el valamelyik irányba, és ez hosszú utak során azért egy picit fárasztó lehet. Viszont tényleg ez egy ilyen kettős kép, mert mindezekkel együtt, hogy ennyire oda kell figyelni, közben mégis nagyon egyszerű ezt az autót vezetni, szerintem, sőt, biztosan mondom, hogy ezt az autót legegyszerűbb vezetni, amit valaha is próbáltam. Bár csak hátsó kerekes és egymotoros ez a variáns, a teljesítménye bőven elegendő bármire, legyen szó akár kigyorsításról, előzésről, besorolásról, minden szituációt nagyon könnyen megold, illetve az autópálya belső sávjában szokásos körülményekhez is abszolút alkalmas. A gyártó szerint 5,9 másodperc a 0-100-as gyorsulás, ami szerintem bőven elegendő, és az átlagos autókat ez túl teljesíti, és ideális körülmények között egyébként ez hozható is. Ez a teljesítmény egyébként ezzel a kormányzással és futóművel abszolút mosolyt tud csalni az ember arcára. Ami nekem hiányzik, az ugye a hang, de én már ugye a régi generációhoz tartozom, úgy tudom, hogy a fiataloknak akár ez sem jelent problémát. A 2 hét alatt 2000 kilométert mentem az autóval, és ezen idő alatt igencsak megszerettem ezt a csendet és a nyugalmat, illetve az egyszerű vezethetőséget. Nekem nem annyira fura ez a kemény futómű és a direkt kormányzás, megszoktam már más autónál, viszont aki mondjuk egy Citroenből ülne át, neki azért biztosan ez még komoly megszokást igényel. De egyébként gondolom, ahogy a Model 3-nál is, itt is fognak majd ezen egy kicsit csiszolni még, és gyanítom, hogy a jövő évi frissítésnél majd egy kicsit finomított futóművel fog érkezni az autó. Az autó egyébként tele van passzív és aktív biztonsági rendszerekkel. Ugye a törésteszteken a Tesla az mindig gyakorlatilag az első vagy az elsők között van, és rengeteg olyan aktív biztonsági felügyelet is van az autóban, ami akár kormányoz, akár fékez, hogy elkerüljön valamilyen ütközést. A sávváltáskor a kocsi a holtér kameraképét azt ráteszi a kijelzőre, és hogyha van ott valami, akkor még azt pirossal jelzi is. Hogyha ennek ellenére mégis ráhúznád a kormányt, akkor az autó korrigálni fog. A tesztautóban az alap autopilot van, ami gyakorlatilag egy sávtartóként tud funkcionálni, ami tud kormányozni is, fékezni is és gyorsítani. Ez szuperul működik egyébként dugóban vagy autópályán, viszont falvakban vagy főutakon inkább nehezítő körülmény. Vannak gyakori, úgymond fantomfékezések, amikor minden ok nélkül befékez, másrészt az autó a sebességhatárokat azt alapvetően a térképből veszi, viszont ezek az adatok ezek szinte mindig pontatlanok. Ezen kívül van táblafelismerő is, de az pedig nem tudja, hogy a kereszteződés feloldja a sebességkorlátot, így szinte az esetek 90%-ában rosszul kezeli a sebességet, és mondjuk befékez egy 30-as táblánál, ami egyébként nincs is ott. A tempót azt manuálisan felül lehet írni a gázpedállal, viszont ilyenkor a vészfék asszisztens nem működik. És egy csomószor előfordul az, hogy igazából mész az autóval, a kocsi azt hiszi hirtelen, hogy ott egy 30-as tábla van,
aminek nyoma sincsen, és befékez. A mögötted levő meg azt hiszi, hogy büntetőfékezel, de más szituációkban is csinál furcsaságokat, eléggé majrés ez a rendszer. Például, hogyha egy kamion jön szemben egy kanyarban, és hiába van ő a saját sávjában, mi is a saját sávunkban, ez fogja és besatúzza az autót. De még olyan szituáció is volt elég gyakran, hogyha a gyorsítósávban valaki melléd jön, akkor is megijed és fékez. Vagy például falvakban, nagyon széles úton, az út szélén parkol egy autó, kicsit rálóg a sávunkba, bőven elférnénk mellette, de a kocsi megijed és befékez. Ezek miatt egy kicsit ez idegesítő tud lenni, és egyébként más autóknál ezt nem tapasztaltam, és ebből kiindulva nem feltétlenül éri meg itt az EU-ban mondjuk a kibővített autópályatot, vagy a teljes önvezetést megvásárolni. Ez tényleg maximum arra jó, hogy a dugóban arra szolgasson helyetted, vagy hogyha mondjuk vezetés közben innál valamit, és előveszed az italos palackot, lecsavarod, addig a pár másodpercig is az autó azért tud figyelni, meg kormányozni helyetted, hogy mégis ne szállj el az útról. Egyébként tényleg nagyon kényelmes utazóautó ez, igazi zenben lehet vele utazni, és nagyon egyszerű a vezetése, és hiába hátsó kerekes, hiába van benne ennyi erő, nagyon kezes is az autó, úgyhogy akár kezdő sofőröknek sem hiszem, hogy problémája lesz vele. Nézzük az üzemeltetési költségeket. Először is a Tesla nem ír elő kötelező szervizt, így itt azért spórol az ember rendesen. Másrészt gyakorlatilag nincsenek rá adók, ugye főleg cégeknek lehet ez igazán izgalmas, például amiatt, hogy nincsen rá cégautóadó. Az elektromos autónál inkább a hatótáv és a fogyasztás szokott lenni a fő ellenérv, ez a kocsi pedig a Tesla legnagyobb hatótávú autója, WLTP szerint 600 km megtételére képes a nettó 75 kWh-s aksiával. A kocsi fogyasztása rendkívül jó, a teszt során végig városi és vidéki utakon ilyen 13-14 kWh, autópályán 130-140-es tempóval pedig 23 kWh volt. A 2000 km átlaga pedig körülbelül 16 kWh, ami azért is parádés, mert rengeteget autópályáztam Győr és Budapest között, igazából éppen úgy használtam az autót, mintha egy sima dízel vagy benzines autó lenne, nem pedig 110-zel poroszkáltam a külső sávban, no meg a klíma is ment 1000-rel, mivel végig 35 fok körüli időjárás volt. Reálisan nézve, városban használva a 600 km hatótáv körülbelül elérhető, vegyes használattal ilyen 450 km-t satszolnék, pusztán autópályázva 130-as tempóval pedig körülbelül 320 km az, amit a teszt alapján láttam. A másik pont meg ugye a töltés kérdése, azt leírhatjuk, hogy a Teslának van a legjobban kiterjedt és legegyszerűbben használható töltőhálózata Európában, mert csak beállsz a Superchargerre és rádugod a kocsira a töltőt, és minden történik automatikusan, a kártyádról levonja a töltés árát. Ez most egyébként 174 forint per kWh áron fut, ami nagyjából egy kicsit kevesebb, mint 5 literes fogyasztásnak felel meg, hogyha normál autós mércével nézzük. Viszont a töltőhálózat az arra van kitalálva, hogyha hosszú távokat utazol, mert ugye alapvetően az elektromos autó töltését azt otthon érdemes megoldani. Hazamész és éjjelre töltre rakod a kocsit, majd másnap fogod magad és napközben használod a napi ügyeidre. Az e-autózást otthon töltésre találták ki, főleg, hogyha napelemed van, akkor akár ingyen is ki lehet hozni az autózást, ami azért nem rossz, főleg, hogyha sokat mész. Otthoni töltés terén ugye a legalapabb megoldás a már bemutatott tartozék Teslás adapter, viszont ezzel rendkívül lassan tudsz tölteni, nagyjából óránként maximum ilyen 10 km hatótávot lehet belerakni, viszont hogyha egy nap csak mondjuk kevesebb, mint 50 km-t használod az autót, akkor éjszaka ez is tökéletesen elég ennek a visszatöltésére. Egyel komolyabb megoldás, hogyha felszereltetsz egy kicsit komolyabb kiállást és egy ahhoz való erősebb, például 16 amperes töltőt. Ezzel már lényegesen gyorsabban tölthető otthon a kocsi, egy éjszaka alatt fullra fel lehet tölteni, még teljesen lemerült aksival is, mert akár óránként simán bele lehet tenni ilyen 40-50 km-es hatótávot is. Aztán vannak mindenféle még ennél is komolyabb wallboxok is, szóval elég sok az opció.
Itt igazából a kérdés tényleg az, hogy mi az ember alap használati szokása, és milyen gyakran megy hosszú távokra. Én társasházban lakom, nincsen e-autóm, így töltési lehetőségem sincs. Én most jó párszor megcsináltam a Győr-Budapest távot az elmúlt 2 hétben, hát emiatt nekem egy kicsit kényelmetlen volt, mert ugye egy ilyen kör előtt vagy után meg kellett állnom Superchargernél egy fél órát, bár legalább közben ugye egy kicsit pihentem, viszont hogyha ugye tudtam volna otthon tölteni, akkor viszont egy ilyen napi Győr-Budapest ingázáshoz soha nem kellene megállnom sehol sem tankolni, csak ugye otthon kellene éjjel töltenem, és akkor viszont már is kényelmesebb, mint egy sima autó, ahol azért néha fixen tankolót kell látogatni, ráadásul a benzin vagy a dízel az drágább, mint árammal tölteni otthon vagy Superchargeren. Úgyhogy itt igazából tényleg ez a kérdés, hogy rendelkezel-e otthoni töltési lehetőséggel, illetve mennyit mennél a kocsival egy nap. Ez a kocsi egy napi 300-350 km-es ingázáshoz tökéletes, nyilván hosszú távú utakra, például nyaraláshoz azért mindenképpen valamennyi kompromisszummal jár, mert akkor mondjuk ugye autópályázással egy ilyen 300 km-enként be kell iktatni egy fél órás töltést, normál autóval azért 2 óránként mégsem állsz meg pihenni. A 2 hét használat alatt itthon egyszer sem tapasztaltam tömeget a Superchargereken, mindig voltak bőven szabad helyek, viszont az infrastruktúra azért nem hibátlan. Volt olyan Supercharger állás, ahol csak 30-40 kW-tal tudtam tölteni, ami örökkévalóság, de 180 kW-nál nagyobb értéket egyszer sem láttam, és az is egyébként csak rövid ideig, és inkább ilyen 80-120 közötti átlag értékkel tölt. Pedig ugye papíron 220 kW-ra képes a kocsi, és azért eléggé növekszik az elektromos kocsik száma, viszont ha megnézitek, a töltőhálózat legalábbis szerintem nem követi le ezt elég gyorsan, így ebből esetleg később még lehetnek kellemetlenségek. Arra gondoltam, hogy a videóban megszólaltatok valakit, aki egy ilyen autót használ nap mint nap, neki több tapasztalata van, mint nekem. Nekem ugye 2 hét alatt 2000 kilométert sikerült beletennem, Balázs barátomnak viszont áprilisban megérkezett már az autója, és azóta 30 000 kilométert rakott bele. Balázs, szerinted milyen a Tesla Model Y, mit gondolsz róla, mennyire kényelmes, milyen jó használni, és összességében vennél-e még ilyen autót? Emeld ki, légy szíves, hogy mik a pozitívumok és mik a leginkább negatívumok az autóval kapcsolatban. Abszolút elégedett vagyok az autóval, mi napi szinten használjuk, napi 200-250 kilométert megyünk vele, így jött össze a közel 30 000 kilométer. Voltunk vele hosszabb úton is Olaszországban, és nem éreztem azt, hogy nagyobb megalkuvással járt volna az, hogy ilyen autóval mentünk le. 3-szor álltunk meg összesen tölteni, nem okoz problémát az, hogy 300-350 kilométerenként megállunk. Mi úgy használjuk, mint egy rendes autót, autópályán 130, és klímát használunk, zenét hallgatunk, semmi olyat nem csinálunk, amit egy normális autóban ne tennénk. Talán a tempomat lehetne egy kicsikét okosabb. Igen, azt én is észrevettem, hogy az szokott kellemetlenséget okozni, amikor ki kell venni a tempomatot, utána vissza kell gyorsítani arra a sebességre, amin haladtunk előbb, és nem tudok olyan opcióról, ami visszagyorsítja a tempomatot az előző sebességre, hogyha ki kell venni. Ami még meg tudja lepni az új Tesla vezetőket, ezek a fantomfékezések, amikor picit közelebb jön hozzánk valaki, vagy megyünk autópályán a külső sávba, és sorolna be egy teherautó, vagyis a gyorsítósávon jön egy teherautó, akkor az autó úgy érzékeli, mintha nekünk jönne az a teherautó, és akkor egy nagyobbat fékez, de hogyha ezzel már tisztában vagyunk, vagy már tapasztaltuk azt, akkor erre már felkészülhetünk, és hogyha oda készítjük a lábunkat, akkor ez a fékezés ez mérsékelhető. Ez akkor szokott lenni, amikor be van kapcsolva az önvezetés. És mik a leginkább pozitívumok szerinted? Hát nekem mindenképpen az elsősorban a legnagyobb pozitívum, hogy most már 30 000 kilométert mentünk, hogyha valaki egy gondos autóhasználó, akkor az már 3 olajcserét jelentene. Szóval a szervizköltség mindenképpen egy pozitívum, és azok a költségek, amiket mondjuk az üzemanyagon is megsporolunk. Hát nem mellesleg az, hogy ez egy elég erős autó, és sokszor tud az ember arcára mosolyt varázsolni. Halk,
és nekem az nagyon kényelmes, hogy hazaérek, bedugom a konnektorba, és reggel tudok, és meg tudom tenni azt a távolságot, ami a napi használatra nekem szükséges. Azt gondolom, hogy napi 200-250 km nem egy átlagos felhasználás. Abszolút. Szerintem Magyarországon ennél sokkal kevesebbet utaznak az emberek, ezért is esett a választás a Model Y-ra, mert szoftveresen is rendben van a Tesla, ebben az autóban pedig elférünk családdal is. És vennél még ilyen autót? Vennél még Teslát ezután? Természetesen, ez nem kérdés. Na, szuper. Köszönjük szépen. Összegezve, hogy milyen autó a Model Y? Jó. Jól össze van rakva, tágas, praktikus, kényelmesnek is mondható, jól fel van szerelve, jó vezetni, erős és jó a hatótávja is, a töltőhálózat pedig a Teslánál a legjobb. Hátrányként én a kormányt és az ülést hoznám fel leginkább, valamint a szerviz támogatást. Hogyha a modellfrissítéssel jövőre egy kicsit puhább futómű jönne, további belső térjavítással, ahogy például a Model 3-nál is volt, valamint a magas embereknek is egy kényelmesebb, jobb alátámasztású ülést adna, esetleg raknának bele egy kivetített kijelzőt, vagy egy tükörbe épített holtér figyelő ledet, akkor azt mondanám, hogy majdhogy nem tökéletes elektromos autó lehetne. Szerintem a végletekig kiszámolták, így középre lőtték be ezt az autót, ezért is ilyen népszerű. Ezért van az eladási listák élén, olyan, mint egy Corolla. Mindenben átlagosan jó, és ezt a vásárlók is látják. Hogyha külön részleteket nézünk, akkor találni ennél kényelmesebb konkurenseket, vagy olyat, ami gyorsabban tölt, vagy netán erősebbet, vagy olyat, ami jobb szerviz háttérrel rendelkezik, de így összességében egyben nézve ez a csomag nagyon is jó. És nem kell félni tőle, hogy ez egy e-autó. Rendkívül egyszerű vezetni, rendkívül egyszerű tölteni. A hatótáv, hogyha neked elegendő, akkor sokkal nyugisabb, mint egy hagyományos autó, és jóval olcsóbban is üzemeltethető. Nekem tetszett, és én meg tudok érteni bárkit, aki megveszi, mert én is el tudnám képzelni magam benne, hogyha családi házban élnék, és lenne napelem a tetőn, az egyik autómat biztosan cserélném elektromosra. Ti mit gondoltok róla? Beszéljük meg a komment szekcióban. A Teslának nagyon-nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, és szívesen várom más márka megkeresését is, örömmel csinálnék még hasonló videókat. Nektek egyébként hogy tetszett ez az autós tartalom? Mik az észrevételeitek? Írjátok meg! Ha tetszett, akkor légy szíves, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm szépen még egyszer, sziasztok!